Több, kevesebb. A Spirit FM aktuális gazdasági műsora Rónai Egonnal. A Több-kevesebb című gazdasági magazin évvégi összegző adását hallják. Az előbb beszélgettünk arról, hogy milyen volt az év az energiapiacon. Most nézzünk egy ennél sokkal furcsább világot, azt mondanám inkább. A legtöbb embertől távolabb van, mert hogy ugyan kapunk mondjuk az internet fogyasztásunkról, használatunkról számlát, de nem gondolunk bele abba, hogy az miféle kiberbiztonsági kérdéseken keresztül hogyan merül fel a szakemberek fejében, hogy mi mit csinálunk tulajdonképpen. De a mesterséges intelligencia ugyanez. Használjuk már a telefonunkon, lehet. De a szakemberek valószínűleg sokkal többet látnak bele és mögé, mint ahogy mi azt használjuk, és ebben az évben, 2023-ban egészen biztosan az egyik sláger kifejezés a mesterséges intelligencia volt. Úgyhogy szakértőt hívunk, Keleti Artúrt, kibertitok jövőkutatót, az Informatikai Biztonság Napja alapítóját. Szerbusz Artúr, szerintem tegeződhetünk, hisz úgy szoktuk. Igen, szerbusz, köszönöm szépen. Mondom, hogy az egyik sláger kifejezés a mesterséges intelligencia volt, és erre mindjárt kitérnék, és igazából ezzel tölteném a legtöbb időt a beszélgetésünkben, de ha már említettem a kiberbiztonság kérdését, ez ügyben javult a helyzet az elmúlt években felhasználói szinten? Hát, ha röviden válaszoltok, akkor nem. Inkább úgy fogalmaznám meg, hogy a felhasználók nem változtak, tehát ők pontosan ugyanolyanok maradtak. A legtöbb betörés mögött nagyjából 74-75%-ban felhasználói hibák állnak. Ez mindig is így volt, és szerintem mindig is így lesz. Az emberek hibáznak, a legtöbb ember az nem biztonsági őr, meg rendőr, meg nem elég paranoiás, nem nézi állandóan a hátát, hogy ott mit csinálhatnak, könnyen megtéveszthető, jóindulatú, nem is kell folytatnom, tehát ami miatt emberek vagyunk, úgyhogy ez maradt, viszont a kiberbűnözés sokkal szervezettebb lett. Az ukrán-orosz háborúban, és utána az izraeli-Hamas háborúban, konfliktusban is láttuk azt, hogy gyakorlatilag hónapok alatt képesek hacker csoportok százai egy problémára ráfeszülni. Már létezik olyan a világban, hogy malware as a service, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag rosszindulatú programokat szolgáltatásként adnak el. Szolgáltatók több 10 millió dolláros csalások vannak, egy-egy kör ennyibe kerül, 4-5 millió dollárba kerül egy átlagos kiberbiztonsági incidens, tehát 1,5 milliárd forint végül költségekben ilyen méretű dolgok vannak, és 200 nap körül jár egy biztonsági incidensnek a felfedezési lappangási ideje, ami volt már 100 körül, de most így folyamatosan növekszik, tehát sajnos ez a világ az egyre harciasabb lett, és egyre rosszabb lett a helyzet. Nyilván mi meg erre nem tudunk magánemberként egyenként külön-külön felkészülni. Azt látszik, hogy a cégek, a szolgáltatók próbálnak valamilyen módon a segítségünkre lenni, próbálnak gátakat beépíteni a rendszerbe, hogyha már mi kiszolgáltatjuk magunkat, legalább rajtuk keresztül kevésbé legyünk kiszolgáltatottak. Ez mennyire hatékony? Vannak egyre jobb programok, amelyek segítségével tájékoztatják az embereket, felhasználókat, ügyfeleket arról, hogy milyen támadások érhetik őket, és én emlékszem, hogy még talán 20 évvel ezelőtt tettem magamnak egy fogadalmat, hogy akkor fogok igazán örülni, amikor már óriás plakátokon látok majd ilyet, és nem csak cégek adnak föl ilyen hirdetéseket, hanem esetleg kormányzati államigazgatási szereplők, vagy hatóságok, és ehhez hasonlók, és ez már megtörtént. Tehát például a kiberpajzs kezdeményezés az elindult, és igyekszik fölhívni a banki csalásokra a figyelmet. Ugye rengeteg olyan adathalász, banki csalás, banki megtévesztő technika létezik, amikkel egyébként egy-egy kiberbűnözői csapat egy-egy csalásban több millió forintot össze tud szedni. Tehát látszik, hogy erre igenis kell oktatni az embereket, és ezek egészen hatékony programok, tudatossági programok, úgyhogy ez igazából működik, csak az a helyzet, hogy a bűnözők nagyon találékonyak, és hát így szoktam magamnak mondogatni, hogy amikor az ember a cirkuszban nézi a légtornászt, akkor azon gondolkodik, hogy nem esik azonnal le, hát milyen ügyes, de hát persze 30 éve ezt csinálja, vagy 40. Ugyanez a helyzet a kiberbűnözőkkel is. Nagyon sokan azt hiszik, hogy majd ők túljárnak a kiberbűnözők eszén, és sajnos hiába edukálják az embereket, hiába próbálják nekik elmagyarázni, hogy mire kell odafigyelni. A kiberbűnözők ügyesek, és a szervezett bűnözés az ügyes. Mi csak megyünk utánuk, ők az új ötlet gazdái.
Hát igen, és mindig vannak jópofa ötleteik, ügyesek abban, hogy hogyan manipulálják az embereket, általában siettetik az embereket, általában mindenféle bonyolult dolgokba húzzák be őket, kecsegtetik őket dolgokkal, vagy éppen megfenyegetik őket valamivel, és ez működik sajnos. Az emberi psziché ilyen, és ez mindig is működött, ez nagyon régóta megy, az, hogy melyik csatornán, az tulajdonképpen mindegy. Na most akkor eljutottunk a mesterséges intelligenciáig, ami nekem úgyis célom volt ebben a beszélgetésben, de a kiberbűnözéssel is már összefügg, mert hogy például a mi kiszolgáltatottságunkat a mesterséges intelligencia nyilvánvalóan növelni fogja, hiszen számtalan trükköt enged meg a bűnözőknek velünk szemben. Ez abszolút így van, most már pár másodperc alatt lehet egy emberi hangot leklónozni, tehát ha éppen úgy tetszene, hogy ebben a beszélgetésben én valaki más hangján akarnék megszólalni, akkor pár gombot megnyomok, kicsit elő kell készülni rá, és más hangján szólalnék meg, és ugyanígy sajnos mindenkinek a hangja, aki legalább pár másodpercet vagy egy fél percet beszélt egy másik emberrel telefonon, az már klónozható, és a mesterséges intelligencia ma már képes arra, hogyha rossz kezekbe kerül, hogy ezeket fel is használja. A képek jönnek, most már nagyon közel vannak, tehát a képek másolása, a videóanyagok másolása, úgy tetszik a deepfake-eknek a használata, akár személyes támadási célokra az már működőképes, és természetesen a propaganda oldaláról, álhírterjesztés oldaláról már elég régóta, pár éve már rendelkezésre áll a technológia, és meg kell mondjam őszintén, hogy elég komoly gondban vannak a szolgáltatók, és akár a médiumok is ugyanúgy, mint ahogy ti is, mert nagyon nehéz és egyre nehezebb kiszűrni azt, hogy egy-egy hír mögött valójában milyen tartalom van, mi a valóság tartalma. És hát azt is, hogy milyen videót látunk. Tehát, hogy kapunk egy képanyagot, és hát őszintén szólva időnként az én kollégáim iszonyatos munkát végeznek azért, hogy kiderüljön, hogy valódi vagy sem. Pontosan. Ez egy nagyon komoly munka, és most már ez a fajta manipulációs képesség, ez szinte mindenkinek a kezében van. Ma már a mesterséges intelligencia képmanipulációs, videomanipulációs képességeivel mondjuk egy tankot el lehet tüntetni egy képről, át lehet tenni egy másik helyzetbe, és ne feledkezzünk el arról, hogy a jó öreg kontextusból kiragadott képek és mondatok, amelyeket összevágunk, áthelyezünk egy másik időpontba, egy nem ott készült felvételt, egy kicsit megváltoztatunk, és elkezdjük terjeszteni az interneten, az továbbra is nagyon működik, ahogy 2016-ban ugye lehetett vele elnökválasztást nyerni Amerikában, így most aztán már végképp nagyon jól működik. Mi dolgod van neked, mint aki a kiberbiztonságért felelsz, és a szakmád, a területed ez, a mesterséges intelligenciával, hogyan van vele dolgod? Arra készülsz, hogy milyen módon akadályoz, vagy arra készülsz, hogy építsd be a hétköznapi munkádba? Egy ennél bonyolultabb helyzetre kell készülnünk. Méghozzá arra a helyzetre, amire itt is céloztunk, hogy a mindennapunknak a valóságát, a valóság érzékelésünket támadja a mesterséges intelligenciának a negatív használata. Egyébként a pozitív is, csak ott nyilván pozitív értelemben, tehát hogyha mondjuk személyre szabott videóüzenetet kapunk egy cégnek a vezetőjétől, vagy minden dolgozója személyre szabott videóüzenetet kap, az nyilván egy jó dolog, de ugyanezt rosszra is fel lehet használni. Tehát itt azt hiszem, hogy ebben a szakmában az a legnagyobb kihívás, hogy hogyan tudjuk megteremteni a biztonságos, etikus használatát ezeknek a rendszereknek, a mesterséges intelligenciának, különösen a multimodális eszközöknek, ami azt jelenti, hogy videó, hang, kép és szöveg egyszerre készíthető, értelmezhető, másolható, sokszorosítható, hasonló. Tehát, hogy hogyan tudjuk megteremteni ennek azt a környezetét, hogy ezt etikusan lehessen használni, és az a helyzet, hogy ma még a törvények ebben nem sokat segítenek, hiszen az Európai Unió is csak éppen most próbálkozik valami GDPR, adatvédelmi törvényszerű AI, mesterséges intelligencia törvénnyel, ami hát finoman szóval is véleményes, nehéz megmondani, hogy inkább az innovációt fogja visszafogni, vagy a magánszférát védi, de igazából nincs sok mankó, vagy nincs sok bója, úgyhogy ezek között a helyzetek között kell valahogy úgy elegyensúlyozni, hogy gyakorlatilag hetente, naponta új hírek vannak ezen a területen. Én még ilyen dinamikusan, gyorsan fejlődő technológiai rendszer, technológiai változást nem láttam. A okostelefonok sem voltak ilyenek.
Azért ezt tegyük hozzá, mert hogy ha az ember a legkülönbözőbb szakterületek képviselőivel beszél, egyrészt egy nagy mértékű reménykedés hatja át őket, hogy mennyi mindenre lehet ezt használni, hogy milyen fantasztikus robbanás előtt áll mondjuk a tudomány vagy a technológia. Másfelől pedig szinte mindenki hozzáteszi, hogy ha jóra használjuk. És hát ki fogja tudni megmondani a mesterséges intelligenciának, hogy az, amit én most feladatként adtam neki, az jó vagy rossz? Hát ebben mindenféle elképzelések, remények vannak, hogy hogyan lehet ezt elérni, ezt a jó vagy rossz dolgot. Ugye mi már egyszer elég hosszan beszélgettünk erről a kérdésről, hogy hol vannak ennek a határai, és mit lehet ezzel csinálni. Azóta a probléma mélyült is, de egy picit javult is, mert egyre több mesterséges intelligencia rendszer tudnak úgy összekötni, hogy azok mondjuk az érvelésekben, döntésekben tudjanak egymás képességeire támaszkodni. És most az a remény, hogy olyan rendszereket tudunk majd építeni, most éppen az az elképzelés, hogy különböző világmodelleket raknak össze a mesterséges intelligenciának. Szóval, hogy olyan rendszereket tudunk építeni, amelyek képesek lesznek az emberi minőséget, az emberi gondolkodást, az emberi életet, a látást, akár még lehet, hogy a tapintást, vagy egyéb érzékeléseket egyben értelmezni. És ebből viszont az következhet, hogy ha hasonlóan látják a világot ezek a rendszerek, mint ahogy mi is látjuk, akkor emberibb döntéseket tudnak hozni. És abban reménykednek most a kutatók, hogy ez az úgynevezett alignment, ami azt jelenti, hogy az embereket és ezeket a mesterséges intelligencia rendszereket közelebb hozzák egymáshoz, ez ezen keresztül lehetségessé válik, és így talán az is elérhető, hogy bizonyos döntésekben, bizonyos helyzetekben a mesterséges intelligencia emberszerűen döntsön. Számodra, ha 2023-ról beszélünk, és kifejezetten a szakmádról persze, akkor mi volt a legizgalmasabb hír, vagy a legizgalmasabb tény? Én azt hiszem, hogy az volt a legmeglepőbb számomra, hogy a mesterséges intelligencia fejlesztésben a különböző publikációk, a különböző bejelentések, azok milyen tempóban érkeztek egymás után, szinte egymásra cáfoltak rá. Az, hogy megjelent egy olyan szereplő a piacon, ugye az OpenAI, aki a ChatGPT gazdája tekintetében, akivel eddig nem annyira számoltak a piacon, és mindjárt a legnagyobb óriásokkal, a Google-lel, a Microsoft-tal és hasonló szereplőkkel kezdett el versenyezni. Ez például egy nagyon meglepő dolog volt, és a másik, ami engem nagyon meglepett, hogy az egyébként sok 1000 vagy akár 100 000 éve működő pénzalapú értékrendszerünk az mennyire ingatag tud lenni akkor, amikor megjelenik egy emberi képességekkel bíró, vagy annál talán még jobb képességekkel is bíró intelligencia, ami képes gyakorlatilag újra generálni dolgokat, amihez idáig az emberi értékeket kötöttük. És ilyen szempontból például a DALL-nak, ugye a DALL-E 2-nek az egy képgeneráló a megjelenése, vagy a Midjourney-nek, amit nagyon sokan használnak, szinte egy képgeneráló az előretörése, szinte teljesen valósághű képek elkészítésével, vagy a GPT-4-nek a bejelentése még márciusban, és ennek a használata, vagy a legutóbbi Google Gemini nevű modell, ami gyakorlatilag a ChatGPT-nek, a GPT-4-nek a versenytársa, és már videókat is képes értelmezni. Szóval ezek mind együtt azt mutatták nekem, hogy ez az úgynevezett multimodalitás, tehát hogy a videók, a képek és a hangok és a szövegek együtt értelmezésében a mesterséges intelligencia komoly értékrendi válságot is tud okozni, és az számomra egy különösen nagy meglepetés volt, hogy a világ erre milyen lassan reagál. A jogászok azok most próbálkoznak, a gazdasági szakemberek azok még kétkedve nézegetik, és különböző területeken már most is használják. Te tudod, te látod nagyjából, de még téged is meg lehet nyilván lepni, Artúr, de a legtöbb ember és a legtöbb szakterület nem nagyon tudja, hogy mit kezdje vele. Hát most olvasom, hogy az történt ebben az esztendőben, megkeresem a számot, nem akarok butaságot mondani, hogy több mint 10 000 tudományos publikációt vontak vissza 2023-ban, mert kiderült, hogy azokat a mesterséges intelligencia vagy annak felhasználásával készítették.
Tudományos publikáció. Amikor bizony. a tudós átadja a mesterséges intelligenciának, hogy csinált helyettem. Így van, és azt se felejtsük el, hogy lehet, hogy ezek az átadások, már most nem feltétlenül arra gondolok, hogy nincsen kedvem szöveget írni, írd meg, hanem inkább arra, amikor azt mondja a tudós, hogy tudod mit, kezdj el egy olyan dolgon gondolkodni, amin eddig nagyon sokan gondolkodtunk mi emberek, de nem jöttünk rá a megoldásra. Szóval, hogy ilyen dolgokat már lehet mondani mesterséges intelligenciának, ez szerintem... Nem írom alá, hogy John Smith munkája. Hát na, kérdés, hogy mit írunk alá? Ugye, mert olyat nem lehet aláírni, hogy ezt a gép írta, mert azt ma nem elszi meg a tudományos szakma, meg senki sem. Egy mesterséges intelligenciának ma nem lehet szabadalma, nem lehetnek jogai, nem lehet felelőssége, nem publikálhat csak úgy magától, de ha mégis ő talált ki valamit, akkor az most kié. Ezt a dolgot se tudta feloldani 2023-ban sem a jog, sem a tudomány. De most mondtál valami nagyon fontosat, a mesterséges intelligencia már ki tudja találni azt, amit az emberiség nem fejtett meg, és most nyilván nem mindenre és mindenféle dologra gondolok, de mondjuk, hogyha van egy ilyen területem, ami számtalan kihívást rejt magában, abban ő ma már tud áttörést elérni? Van olyan képessége? Szerintem van. Különösen azért, mert nagyon sok információt, anyagot evett meg, és az ezek közti összefüggéseket lehet, hogy bizonyos emberek nem veszik észre, vagy az emberek többsége nem venné észre, vagy éppen az a kutató nem veszi észre, aki ezzel a témával foglalkozik, viszont ezek a rendszerek meg egyre inkább lehetséges, hogy észreveszik, és ahogy egyre több területen tudnak előre törni, és össze tudnak kapcsolni a fejükben képeket, szövegeket és hasonlókat, így észre fognak venni olyan dolgokat, amire mi nem jöttünk rá. Mondjuk, ha a kiberbiztonság területéről beszélek, egy csomó olyan biztonsági hiányosságot, sérülékenységet észre fognak venni rendszerekben, amire az emberek nem jöttek rá, és ez ugyanez igaz lehet a kutatás bármelyik területére. Tehát az, hogy a mesterséges intelligencia feltaláljon valamit, vagy megoldjon valamilyen problémát, akár legyen az egy matematikai, vagy legyen az egy filozófiai probléma, vagy bármi egyéb, amit eddig nem tudtunk, ez teljesen reális. És hogy ezt kinek attributáljuk, kinek adjuk oda, hogy tessék, akkor kikapja ezért a Nobel-díjat ebben az évben, hát ez egy óriási kérdőjel. Lehet. Viszont meg az miért van, hogyha megkérdezzük tőle, hogy ki volt Szabolcska Mihály, aki ugye egy kissé lebecsült költője volt a múlt század elejének, akkor arra azt fogja mondani, mondjuk, hogy egy híres magyar festőművész, vagy azt fogja mondani, hogy egy sakkozó, de nagy valószínűséggel, vagy sok esetben így pontosabb, téves választ fogunk kapni tőle. Attól függ, melyiket kérdezzük. Mert most már a rendszerek azok képesek arra, hogy ha olyan jellegű információt kérdeznek tőlük, amelyek inkább lexikális jellegűek, tehát nem arról szólnak, hogy ő következtetésekre jusson, összefüggéseket vegyen észre, szépen fogalmazzon meg valamit, csoportosítson, hanem mondjuk azt, hogy mikor született valaki, vagy akár egy matematikai példa, akkor egy másik típusú rendszerhez kell nyúlnia, vagy éppen egy internetes adatbázis, vagy egy másik mesterséges intelligenciához, és ezt egyébként ő már meg tudja mondani. Tehát a jövő az arról szól, sőt már ez a jelen is az, ha például valaki a Binget vagy a Bardot jelenleg használja, ez már mindig működik, hogy amit a mesterséges intelligenciának ezek a képességei nem tudnak elérni, azt kipótolják valami mással, tehát oda egy másik eszköz fog majd válaszolni erre a kérdésre. Egyébként pont jó, hogy ezt említetted, mert én éppen abban az utcában lakom, amit erről a bizonyos költőről neveztek el. Olvasom, hogy mennyit segít a biológusoknak és az orvosoknak a mesterséges intelligencia. Már itt van a gyerekkori autizmust retinafotók alapján a mesterséges intelligenciával szűrik, és 100%-osnak látszik az eredmény. De olvasom, hogy a Spotify az egyik legnagyobb zenemegosztó mesterséges intelligenciát használ, pár szóból gyakorlatilag teljes egészében képes a mi zenei ízlésünket, zenei világunkat feltérképezni. Tehát, hogy ezerféle módon jelenik meg a hétköznapokban. Észre sem vesszük egy csomószor, hogy már azzal van dolgunk? Ez teljesen egyértelmű. Tehát ma már, amikor kimegyünk az utcára, és térképsegítséget kérünk, navigációt, akkor már mind mesterséges intelligenciát használunk, de most már ott tartunk, hogy ezek a nyelvi modellek, ezek amikor írjuk a szövegeket, és azt kiegészítik, amikor valamilyen hibát vétünk valamiben, és hozzányúlnak, akkor is már ezt használjuk, és hamarosan következnek azok a rendszerek, amelyek kijavítják a szavainkat. Tehát amikor mi telekonferenciában beszélünk, vagy amikor akár ti a tévében, rádióban beszélünk,
beszéltek valamiről, vagy amikor én egy telekonferencia beszélgetésben beszélgetek, akkor igenis a mesterséges intelligencia be tud majd lépni, és ki tud javítani dolgokat abban, amit mondok. Sőt, a Meta, a Facebook gazdája most jelentette be, hogy az összes beszélgetésbe, vagy több beszélgetésbe, a chat beszélgetésbe mesterséges intelligencia modulokat lehet majd előhívni, és ez azt jelenti, hogyha mondjuk mi beszélgetünk valamilyen témáról, mondjuk egy fitness jellegű dologról, vagy főzésről, vagy kultúráról, akkor meg fog jelenni ott egy olyan mesterséges intelligencia, amit kifejezetten arra hangoltak, hogy ilyen kérdésekben tudjon nekünk segíteni, és akkor őt is be tudjuk vonni a beszélgetésekbe. Szerintem nagyon hamar meg fogja oldani azokat a vitákat, hogy ki mikor született, amit az előbb mondtál, meg hogy ki miben híres, és akkor lesz ott lesz ott egy ilyen könyvtáros, aki segít minket ezekben a dolgokban. Ez nagyon jó lesz, és egyúttal baromi idegesítő, mert biztos. Az emberi kommunikáció egy jelentős részé alól kihúzza a szőnyeget. Ugye a mi kommunikációnk egy része a vitakultúrán alapul. Hogyha ezt nem hagyja, mert beleszól, és majd ő eldönti, még fel sem tettem a kérdést, akkor igazából mi marad nekem? Jó, hát ez akkor van így, hogyha hagyjuk, hogy így csinálja. De nyilvánvalóan nem kell feltétlenül egy pofátlan mesterséges intelligenciát nevelnünk, tehát lehet ezt úgy is csinálni, hogy diszkréten és kellemesen csak akkor szólaljon meg, amikor kell, vagy mondjuk egy ilyen beszélgetésben diszkréten köhögjön egyet, tudod, ilyen. Itt szeretném megjegyezni, hogy az előbb, amit mondtatok, az nem igaz. Tehát elképzelhető ez is, sosem lehet tudni. Én azt hiszem, hogy az embereknek nagyon... Ennyi zsűri nincs a világon ezek szerint, amennyire szükségünk van. Nem tudom, viszont én azt hiszem, hogy itt minden empátiájára szüksége lesz a fejlesztőknek ezen a területen, mert az emberek úgy veszem észre, hogy nagyon-nagyon nehezen nyerik le azt a békát, hogy a mesterséges intelligencia modulok most már majdnem minden területen túl teljesítik, vagy elkezdik túl teljesíteni az embert, vizsgákat tudnak letenni, gyakorlatilag már 1000 nyelvet beszélnek abból a 4000-ből, ami egyébként aktív, és egy csomó dolgot sokkal gyorsabban és hatékonyabban csinálnak meg, és muszáj ezt valahogy elintézni, mert én azt látom, hogy ebből ilyen géprombolás felé haladnak a dolgok, hogyha az embereknek nem tetszik, hogy egy náluk intelligensebb valamivel kell a dolgaikat megoldani. Mondd, Artúr, nem kéne ezt az iskolában tanítani? Márhogy nem az, hogy romboljuk a gépet, hanem hogy kezeljük a mesterséges intelligenciát, egyáltalán, hogy mire való és hogy kéne használni. De abszolút. Annyira, hogy ezekkel a rendszerekkel együtt dolgoznak az emberek. Nekem az az állításom, hogy a következő években, de ez már 24-25-re is igaz lesz, hiszen nagy valószínűséggel egy pár éven belül elérjük ezt az általános mesterséges intelligencia szintet, ami azt jelenti, hogy az emberrel egy színvonalon lesznek ezek a rendszerek sok mindenben, vagy majdnem minden tekintetben, és a jövőben szerintem az embert, meg a mesterséges intelligenciát együtt kell majd értelmezni. Tehát nem csak a gyerekeink, hanem mi magunk is együtt fogunk dolgozni ezekkel a rendszerekkel, vagy egy ötletünk, azt odaadjuk a gépnek, továbbfűzi, visszaadja, beszélgetünk vele, kiegészíti, kijavítja. Azt mondd, mi ketten leszünk szerelmesek, én és a mesterséges intelligenciám? Mármint, hogy egymásba? Úgy érted? Hát nem mi ketten egymásba, hanem mi ketten, a mesterséges intelligenciám, meg én. Hát ez előfordulhat. Én nagyon sok olyan embert ismerek, akinek nem ártott volna, vagy még akár most se ártana egy kis tanácsadás ilyen ügyekben. Egy kis intelligencia? Egy kis IQ, vagy akár egy kis EQ, mert úgy tűnik, hogy a mesterséges intelligencia ebben is egészen jó. Komplex helyzetekben, igen, szerintem valamikor empatikusabb tud lenni, és mondjuk esetleg ott ácsorog az emberünk ott ácsorog a villamoson, és egyszer csak azt javasolja neki a diszkrét és kellemesen a mesterséges intelligencia, hogy talán segíteni kellene annak az idős hölgynek felszállni. És milyen szimpatikus leszek rögtön az egész villamos számára. Na látod, te és a mesterséges intelligenciád. Mit vársz a jövő évtől ez ügyben? Mi lesz az, ami nagy áttörés lehet ebben a dologban, és amit mi érzékelni fogunk, nem csak ti szakemberek? Szerintem az látszik most már, hogy ez a harc a nagy technológiai óriások között nagyon éles, és jövőre több bejelentést is lehet várni, ami azt fogja eredményezni, hogy szerintem teljesen át fog alakulni az internetes keresésünk. Tehát már, amikor elkezdünk valamit beírni, rengeteg eszköz fog azon dolgozni, hogy kitalálja, hogy mit is szeretnénk, és hogyan fog ez majd működni. Ezt a Google-re értem, tehát a Google-nek a Gemini ultra rendszerét akkor fogják bemutatni, és mindenki azt sejti, hogy az OpenAI, a ChatGPT gazdája az a következő modellt jövőre valószínűleg be fogja mutatni, ami viszont már valószínűleg 7 nyelven beszél, vagy akár 1007 nyelven is, és szerintem ezeket nagyon fogjuk érezni. Nekem még egy érzésem van, hogy abban
óriási változások lesznek, hogy mit várnak a munkavállalóktól a munkahelyeken. Tehát, hogy hogyan működnek majd együtt ezekkel a rendszerekkel, és amikor például fölvesznek valakit dolgozni, akkor lehet, hogy nem azt fogják most már megkérdezni tőle, hogy érte ehhez vagy ahhoz, hanem azt fogják megkérdezni, hogy tud-e használni ilyen rendszereket, mert hogy ezekkel kell együtt dolgoznia. Hát nyilván ez egy folyamat, de hogyha elkezdődik, megállíthatatlan folyamat. Nem is biztos, hogy a technológiai változást meg kell állítani, okosan kell használni. Keleti Artúr kibertitokjövőt kutató volt itt velünk, köszönjük szépen. Iránymutató mondatokat hallottunk, örülök neki, hogy elmondtad. Boldog új évet kívánok neked, Artúr. Köszönöm szépen, viszont kívánom mindenkinek. Egyúttal én pedig elbúcsúzom a kedves hallgatóktól, kívánva azt, hogy töltsék kellemesen ezt a mai napot így a két ünnep között, és akkor remélhetőleg holnap ismételten találkozunk. Ugyanebben az időpontban várom önöket. Somodi Solymos Eszter volt az adás szerkesztője, én Rónai Egon vagyok. Viszonthallásra.